Nem, a befekethetődik a ruha. Ne sajnáld a vizet. Mi van? Ne sajnáld a vizet. Nem sajnálom a vizet. Hátul is kicsim, jól. Na tetszett, Ricsi! Tetszik, Ricsi? Amúgy ez ilyen lyukacsos ruha? Nem. Ja, sellő brugy. Az, ez ilyen sellő ruha, én nem tudom. De most még megtörölközök, majd minek kellett ez? Nehogy átváltozzál sellővé. Na, majd mindjárt. Azt mondja, majd mindjárt. Na mi lesz mindjárt? Nem, anya, tudod mit? Vidd ki a telefonomat. Ne, hagyjad. Na várj, most meg kell várni, még átöltözök, de jó. Hát gyors legyél. Debora egy vízcsepp elég. De egy utolsót játszunk, mondja az utolsó tétet. Mert van egy kesztyünk, meg egy ködünk. Na de jó. Aztán mennem kell, mert 23, már így is túlléptem a izét. Az itt vallumot. Te élvezted, Norina? Én nagyon élveztem a kis hölgyet, hogy fürdik. Hány centiméter vagy amúgy, Debora? Várjál! Az anyukájával táncoljon. Habos alapos fürdés. Elhiszem. Miért te nem élvezted, Toka-boka? 172. Igen? Most ebben mit kellett volna élvezni, hogy nem értem ezt a hülye kérdést. Lefürdött ruhába, jaj, de nagy szó. Jaj, tudod, hányszor fürödtem én? Tudod, hányszor fürödtem én ruhába? Jaj, hagyjuk. Hát igyál te, ciánt, milyen olajat igyon, te hülye vagy, megrontja a gyomrát, szerencsétlen. Azért vigyázzunk a kis törékeny lelkére. Habos, alapos fürdés ruhába. Lenne eszed, Norbi, a 8 szinteddel, majd ha egy oroszlán betöresz, beszéljünk róla. Na mit akartok utoljára tétnek, mondjátok valaki? Magas sarkúban székugrás.